New Jersey-ben Trenton mellette különleges szoborparkban alkot Hollósy Ervin György szobrászművész, akit mindenki Gyurinak hív. Nem ő az első művész a családban, anyai ágon Csontváry Koszkati Vadar, apai ágon Hollósy Simon leszármazottja. Bár Németországban született és mindössze 3-szor járt Magyarországon, életét és művészetét meghatározza magyarsága. Ez a hely, ahol én vagyok jelenleg, ez úgynevezett, hogy Grounds for Sculpture. Ez egy szobrászati kert, ahol különböző szobormunkák léteznek. Körülbelül majdnem 500 munka szerepel ezen a 42 ékeres terepen. Ennek az egyik épületében, amiben vannak körülbelül 20 különböző művészek, van az én műtermem. Tessék parancsolni, jöjjetek be és lássátok meg a munkáimat. Munkáival és életútjával, műtermének különböző részein ismerkedünk meg. Szóval, ahogy bejöttetek ide, és akkor látjátok ez portrétet, ez az édesapám, akit minden reggel én megköszöntöm, azzal is annyiban, hogy mert ő segített ebben a dologban, hogy én művész legyek. És részben is, mert ő nem kedvelte volna azt, hogy én legyek, de látta, hogy az érzéseimet, és főleg azzal is, hogy a családban szerepelt 2 különböző művész, a Hollósy Simon az ő oldalán, és az édesanyámnak a részén pedig a Csontváry Tivadar Koszka. A kiemelkedő művész felmenőkkel rendelkező szobrász szülei a háború alatt házasodtak össze. Apukája Donkanyarnál harcolt, miközben néhány hónapos bátyja meghalt. Édesapja később megsebesült, így került Ausztriába, majd már feleségével együtt Németországba. Hollósy Gyuri ott született. Van a legfőbb emlékeim, amik vannak a Ravensburgban, és akkor későbben, mikor az édesapám a Szabad Európai Rádiónak az egyik műsorprogram vezetője lett, így akkor ott a Münchenben éltünk. És én 9 voltam, amikor végleg átjöttünk Amerikában 1955-ben. A család Clevelandben telepedett le. Gyuri a nyarakat egy piarista táborban töltötte. Egy itteni élmény hatására határozta el, hogy művész lesz. Akartam magam lenni, és épp készítettek egy új káponyát abban a részben. Még mindig friss volt, úgyhogy egyik sarokba beültem, és ottan részben nyújolkáltam, de láttam különböző dolgokat, és egyik alkalommal egy pap kijött, és kohólyokat összetett, fölfüstölt minden, betett a vas rudakat bele, és akkor ezekkel a nagy oszlopokkal, ami kb. Majdnem 1,5 méteres kockás beállításban szerepeltek, cirongatta, és akkor elkezd égetni a fát azokkal a vasakkal. Füst volt minden, beláttam, és azt mondtam, ezt akarok csinálni az életemben. Ez volt a kezdő. Első jelentős alkotása Mindszenty József bíborost ábrázolja, akivel korábban személyesen is találkozott Clevelandben. Akkor találkoztam Mindszentyvel, és annyira meg voltam döbbenve vele, hogy akartam egy szobrot készíteni róla. Ahol majdnem a befejezésben voltam a munkával, és az lett is volna, hogy valahogy ők kisegítettek engemet volna, hogy meglátogassam Mindszentyt a osztráki határon, de akkor meghalt. Azonnal dolgoztam, késő éjszakai munkáimmal befejeztem a szobrot, kiégettem, és akkor repülőgépen vittem vissza a Clevelandba. A Mindszenty szobron dolgozva találta meg egyéni művészi hangját és alkotásmódját. A forma, ami van belül, ki tud jönni a ruhán keresztül, úgyhogy amennyiben vannak különböző mozgási részekben, én azt a formát tudom átlátni a ruhán keresztül. Azt akartam tenni a Mindszentyre. És ahogy így ezt elkezdtem dolgozni ezeken a dolgokkal, különböző összeállításokkal, és így akkor jött az úgynevezett lapozás és készítés. Az első részben voltak a kerámiai dolgok, amelyekkel dolgoztam, későbben akkor jöttek a bronzok, és akkor a bronzonnak a munkájával még tovább vittem ezeket a gondolkozásokat. A kollégám, hogy látta a munkát, amit én tettem a koholba, és mondta, hogy nagyon hasonlít páncél dolgokra. És akkor ránéztem, és mondtam, hogy oké. És kezdtem nézni, és
teljesen az is volt, mert én nagyon is kedveltem gyerekkorom óta a páncélos beállításokat, hogy a múzeumi kiállításokban mindig megálltam, és azokat megnéztem. A fő inspiráció az mindig a figura volt, és főleg az asszonyi figura. Sokkal mozgényosabb, és mozgásban szerepel. Sohasem van az beállítva az, hogy valamint dolgozok, és már tudom, hogy fog az kinézni. Nem. Így kell kezdem, hogy mi lesz annak a vége, azt majd tudom meglátni, mikor elérem azt a végét. A műterem egy másik pontján mutatta meg Gyuri alkotói technikáját. Én mindig ilyen úgynevezett misztikusan gondolkozok is ebben a dolgokban. Ez egy kis bronz dolog volt, ami a asztalomon szerepelt mindig, és egyik alkalom így legurult, és mondtam, a csodát, fogtam és oda tettem egy másik helyre, biztosan, és elkezdtem dolgozni a komputeren, egyszerre csak megint visszajött, és ott előttem megállt. Fölvettem, föltettem, és arra rá után későbben megint kiesett. Ez már 3-szor megtörtént, oké? Erre rá néztem ezt a kis figurát és formát, és gondoltam rá, ennek van valami érdekessége hozzá. És ebből kezdődött ez a kiállítás, részben azért is, mert kerestem formákat, amiben a mozgás és a úgynevezett balansz beállításban szerepelnek. Az én munkám, amivel jelenleg dolgozok, főleg ezzel, hogy a két figura összejön, ez majdnem olyan, mint hogy két különböző ember összejön. Minden különböző figurának a balansza megvan. A forma meg tud állni különböző pozícióban, tartja magát balanszban, és működik. Nem úgy néz ki, hogy az elesett, hogy ilyen. Ha összeteszem a formákat, és így különböző kompozíciókkal tudok foglalkozni, hogy nem csak tánc, hanem konstrukció sokkal nagyobb méretet benne. Úgyhogy amit előzőleg csak 1 vagy 2 kép lehetőséggel meg tudtam tenni, most már 7 vagy 8. Hollósy Gyuri a bostoni 56-os emlékmű alkotója is. Ennek egyik makettja mellett mesélt erről az alkotásáról és további magyar munkáiról. Mondtam, hogy a puska egyáltalán nem szerepelhet az én munkámban, de megmondtam, hogy inkább szimbolikusan akarom összeállítani a munkát, amit készítek. Ez az asszony letétet térdepeltettem, és akkor gondoltam, hogy ez is mondjuk sokkal jobban kifejezi térdelésben, mert a gyereket, a jövő és az reményt mutatja azzal, hogy ez a jövőnk, és így adja az Isten felé. Ez a harcosnak a jelképe benne azzal, hogy ő, aki még mindig van erő benne, és akar harcolni, tartja magát és fogja a zászlót, amennyiben is már elveszítette részben az egyik karját, de mindig küszködik ebben a helyzetben, és ránéz a gyerek felé és a jövő felé. Az eredetén látni különböző fejeket szerepeltek rajta, a Vincentinek a portrétja is ott szerepel, ebben a szempontból is, mert 56, de azért is akartam betenni, mert ő ebben mondjuk volt a segítségem az, hogy ez az én hangomat összehozza ebben a dologban. Úgyhogy ezt a úgynevezett lapozási technikát, ezt beletettem ebben a szoborban is. Magyar témai munkám a New Brunswicki környékén szerepel, ami 56-os emlékmű. Cleveland környékén, Sunset Memorial Parkban összeállítottam egy magyar emlékműt. Abban szerepelnek 2 angyalok, az egyik a béke angyal, az pedig a kislányom, aki 5 éves volt akkor, ő modellt. Jó barátja, a Déna, az is modellt a másik szobor érte. Árpád szobor, Szent István szobor, Turúj modár, és az egy ilyen nagy térben be van állítva. A magyarságomat, amit így megkaptam a szüleimtől, és amit mondjuk sok
élvezet és a jó emlékeket, amit ők tudtak részemre benyújtani, az megmaradt. A magyar és az amerikai képzőművészetet egyaránt gazdagító tevékenységéért Magyar Arany Érdemkereszttel kitüntetett szobrászművész következő munkája John Nash Nobel-díjas tudósnak állít emléket. Hollósy György reméli, még sok magyar témájú szobrot is készíthet az amerikai magyar közösségnek.